Hello mindenkinek, itt Elvilmos, és itt pedig Filip! és most az Assassin's Creed 4 Black Flag-je fogunk játszani. Megint egy küldetést fogunk csinálni. Na, és egy percre bekapcsolom a kameránkat, mert szeretnék mutatni valamit. Ez az új telefonom. Microsoftos Lumia 500 valamennyibe. Mi? Nem. Azt nem. Na, akkor nézzük. Nem sokan néznek minket, az igaz. Még nem. De remélem fölpörög a dolog. Nézzünk egy új küldetést. Leütöttem. És nem csak a fejére célozok. Csak a fejére célozok. Pedig akkor ballára mutatott, én meg a fejére célozok. Hát akkor próbáld meg. Én csak a fejére fogok célozni mostantól. Nem mindig jó. Nem sikerült. Tényleg? Órándozó majom. Ez a Edward Kenway kapitány. Menjen a picsába, ez a hülye barom, aki ki akar engem nyírni. Oszta! Mind a ketten egyszerre ütöttük. Egyikünk se esett le. Ilyen történt ma veled? Hogy? Egyszerre ütöttünk mind a ketten, és senki nem halt meg. Ja. Sokszor. Láttátok ezt a falon ugrást és kinyírást az embert? Jó van. Jó van. Kéne már venni valami új fegyvert. Pisztolypárok. És a hatalmas pisztoly. Inkább. Kartpárok. Na, és egy erős vardot beállítok. Na, nézzük. Nem is emlékszem, hogy is fejeztük be már a előző videónkat, ami volt. Talán valahol itten, de nem 100%-on, nem 100% tudom. Na, kezdjünk el egy küldetést. Itt a megégetett arcú, akit utálunk. Itt ez a tenyérbe mászós képű gyerek. Na, gyorsan, nem kell dumálni, gyerünk, nem kell dumálni annyit. Amúgy, ha nem épp jó a videó élmény, az azért van, mert jó van, 360p-be mér, hogy gyorsabban fölbírjon töltődni. Próbáld meg újra. Nézd. Akkor az Aliens. Akkor Aliens. Alieneket játszik. Az hogy nyomjam meg? Ja. Másznak ott valakik ott fönn. Nagyon másznak. Hogy
Hogy? Ki? Ezek kis csukjások. Ismered őket? Ugyanolyanok, mint én. Védd meg! Meg kell védni. Assassinok 2. Én nem elejétem, én megint. Mi? Dehogy. Azt hittem. Ez még onnan van. Na így nyírjuk ki. Hoppá, engemet akarnak megölni. Hol van? Hol az ember? Nem tudom leütni. Még már igen. Tényleg? Nem bírod őket leütni. Próbáld az autósat. Melyikik vannak? Ez a izé, ezek vannak csak meg? Igen. Nem így, megvan a Unity-d is. Ja, Nem fogunk videózni vele, mert nagyon laggos. azért is. Meg néhány más dolog miatt is. Hát nem bírjuk azt kitűrni, amit már elkezdtünk egyszer. Mi? Ja. Egy pillanatra még én játszok, addig nem bírom átrakni a vízisre. Nem kadósra. Nem lehet. Ilyen volt akkor is, amikor tudod. Mi? Amiutól elkezdtem, azóta ilyen. Próbáltad átrakni? Próbáltam, de nem találtam sehol se, hogy hol kell átrakni. Filip most egy autós játékot játszik, én meg addig elkapom a jövendő mondót. Akit szintén utálunk. Utálsz. Nem biztos. Te is utálod. Meg? Tudod azt aki minket ki akart nyírni, megölte az egyik lányt, aki ennek. Várj, most úgy beszél, hogy értsem. Jó, majd elmagyarázom. Controls. Control. Mondta, hogy nincsen olyan ízés. Szerintem így jobb. Csak úgy mondom. Nem akarom elhagyni. Jaj. A jövendő mondó fut. Figyelemben közelebb a Mind célponthoz. sikerült. Jaj, nem fog, de fog. Jó, most nekem el kell kapnom, úgyhogy kicsit. Ha kérhetem. Nem jó ez. Elvesztettem. Így. A célpont, elvesztettem. Körbe áll a kis ujjam. El kéne fogni, de nem bírom. Na, gyerünk, fussa Edward Kenway kapitány. Még nem kapitány, de mondjuk. Azért eléggé merészen le a izékat, az embereket. Edward Kenway. Gyakkolja? Nem. Lökje. Elkaptad végre? Igen. Jó kutya, vagy mi a izét mondott. Majdnem megvertem. Gyerünk, gyorsan már. Nem kell dumálnia. Gyerünk, gyorsan.
Jaj, azt várom, amikor megkapjuk a köpőcsövet. Bemérgezünk valakit. És kész, kinyíródik. Hoppá. Hol játszok? Hol járt az idő? Nagyon, gyerünk, nem könnyű. Kapunk egy kis monét. Abból meg valószínűleg, hogy veszek egy új kardot, vagy nem. Vagy jobb ruhát. Hát lehet, hogy veszek egy jobb ruhát, de igazából a ruha nem csinál semmit, csak szépít, vagy nem. Na nézzük, mennyire teljesít, mennyire mondjuk, hogy legyen, mondjuk 5. Hát de én szeretem a Black Packet. De 90%-os. Hát jó van, akkor is. Akárki azt mondja, hogy rossz, mert hajószimulátor, annak csak azt bírom mondani, hogy jó, és az egyik legjobb Assassin játék. Amúgy, ha az egész kompletet vettem volna meg, akkor kaptam volna egy olyan plastika Kenway kapitány, miközben a hajójának az árbocáról függ le. Azt kellett volna megvennem. Még egy küldetést megcsinálok, és akkor valószínűleg, hogy vége lesz a videónak. Igaz. Az övét fogjuk először fölrakni, mert már régen nem volt múlt is videó. Utolsó az nagyon szépen beszél, de az nem is lett fölrakva. Hát túlságos. Ja. Ja! Hoppa, hó! Lovadnak mondott, hogy hó lovam. Hó lovam. Nem, neki ment Egy. kibaszott kanyarba. Na nézzük. Sikerülni fog? Ez itt iszikám. Nem fog, sikerülni fog. Ami járat jár. Üljünk le mellé. Várjál, most végighaltom. Mindjárt egy 11 másodperce van. De szerintem nem fog sikerülni. Valószínűleg onnan fog sikerülni. Vagy. 5, 4, és itt a cél. Itt a szél. És sajnálom. Ott elrontotta a kanyarba. Megpróbálom még egyszer. Ilyen küldetés. Nem tudom, mi a küldetés. Itten? Igen. Itten épp az, hogy bejussunk a börtönbe. Ja, tudom ezt a részt. Küldit. Talán meg a börtön. Ja, igaz. Iratkozzatok föl Blackmanre. Ő is az egyik, Legjobb barátom. nem a legjobb barátunk, de nekem nem. De neked én vagyok. Yes, most Nekem sok barátom van. Táborban is. Jövőre, aki akar találkozni velem, az mehet izéba, mit táborba. Mit tábor? Az interneten keressétek meg. Aki akar jönni velem. Ja. Találkozni. Na, fosztjuk ki.
Kell indítani egy csoportot. Hogy csoport. Hát egy olyan Minecraft, ilyen Assassin, meg mindenféle csoportot, hogy ottan írják, hogy mit játszunk. Ez a YouTube-ra odaírhassák. Hát igaz. Meg Facebookot is kell csinálnunk, tudod? Máma intézzük el, jó? Mindegy, már intézek. Még a vágóeszközt is. Ja. Nem tudom, hogy mit is mondott Blackman. Aztán sikerülni fog. Amúgy elnézést ezektől a nagy kattingatásoktól, de Megvan! tényleg? Első lettem. Az jó. Blackman. Nem. Kiskés. Álmos vagy? Nagyon. Aha, akkor csináld. Ne ugorjon már föl Ne ugorjon most már föl arra a rácsos ajtóra, hanem inkább nyissa ki és ne szarakodjon. Íj! Fogatlan ember ütött egyet ránk. Kiverték az összes fogát, vagy túl sok cukrot evett. Hú, ez jó, ez normális verseny végre. Tényleg? Igen. És látom a többi autót is mögöttem, ami visszafelé. Mostantól ez nekünk a jó kis Jackdaw hajó. Az a kedvenc részem, amikor megkapjuk a Jackdaw-t. Na nézzük. Na nézzük, mennyire soroljon meg. Ennyi legyen. 5. Nagyon tetszik, yeah. Istenem, tegnap azokat a fákat kellett dobálnom. Ilyen falvat. Le kell dobálni, mert valakihez vitték a fákat, és akkor én meg az apám, meg a papám, meg egy... egy roma, szebben mondva. De szerintem tudjátok, hogy cigányra beszélünk. Ahogy nem akarok cikizni senkit se. Mindenki úgy néz ki, ahogy néz. Második lettem. Az jó, ha második vagy. Gyerünk, Jackdaw, itt akarom. Jackdaw. Gyorsabban induljon már, mert elegem van ebből. Mi? Annyira szeretjük. Min? FPS. Mennyi min? 18, meg 20, meg ilyenek. De a CPU az olyan 8... CPU. Ez egy 81, 83, meg ilyenek. Tényleg? Ó, mennyi arany! Menjen a picsába, most már ne izéljenek engemet! Szarosok.
Ketten egyszerre egy valakit ütnek. What the fuck? What the fuck say? Élvezed? Mi? Élvezed? Tudod egyáltalán a mellékbű idéztem eztet? Igen. De most nem tudom pontosan, de tudom. Ja, én is. Kérem vissza a kiskéseimet. Mi elvették? Igen. De már visszakapom. Hoppá, kaptam egy kis páncélzatot. Hogy áll? Királyul. Na, páncélzat. Hogy állsz? Jól. Arra is azt bírom mondani, hogy királyul. Itt van kanyar, itt van kanyar. Na nézzük. What a wonderful. Hopp. Szép kanyar. Rossz kis kanyar. Hajtű kanyar? Hajtű kanyar? Nem tudom mi ez. Nem tudod mi az a hajtű kanyar? Az a nagyon éles kanyar. Na olyan. Az nem. 300 valahány méterre van. Tényleg? Jó messze van. Menjünk át már a másik hajóra. Ezek a kalózok itt lelöknek engemet. Na nézzük, menjünk gyorsan. Itt valaki. Tényleg jött? Jött anyukám. Egyszerűs. Nyertem! Nyertél? Tényleg? 50 izét kaptam. De nem. 50 dolcsit? Nem is olyan sok. 1850. Amaz meg Dolcsit? Nem, what the fuck say? Jó van, értem, na. Ja, itt vagy, ezt tudom. Amikor megszerezzük a Jackdot. Én arra tudom, azt akkor tudom, hogy meg kell mindenkit menteni, én úgy tudom. Igen, meg kell mindenkit menteni, közben meg kell... Beleáll a lábába az a kés, a kis kés, tudod, amikor dobnak Ha? a nyakadba. Kire? Hát tudod, Annak a amikor... katonának? Igen. Ennek meg hogy áll a keze? Na fölszedem az a kis kést. Tudod, te szereted... Ilyen nagy hajók kell nekem. Külön egy Xbox 360, tudod mit? Mely? Aztán majd játszunk Mortalt. Hát igen, azt nem videózzuk. De csak... Mely? De ezt sokáig tart, milyen sokáig? 6 óráig tart, mire az megcsinálod. Sokáig. Hallod? Az izében a Creed 3-ban tudom milyen hajót láttam? Szárnyas hajót. Olyat, ami kinyitja, amikor egyszer között vezetni hajót. Ilyen hajót akarok. Igazából sokkal jobb lesz a Jackdaw, mint ezek a szarok. Első. Az jó.
meghalnak egy lökéstű. Ilyet még nem láttam. Nem is szúrtam beléjük semmit se. Hát most már egy kicsit beleszúrtam a nyakába, meg egy kicsit a fejébe. Nem is kicsit. Ó, aztán mindig izélnek engemet. Rapper. Nem szeretsz repülni, közben meg mindig repülsz. Ez szájdobolás. Ugyanaz. Na, a rapperek is mindig ezt csinálják. Jó, de a rapperek azok szokták azt, hogy amikor a mikrofon itt van a... Ja. Go. Aztán elmentem mellette, ő meg rám se helerített. Hülyék. Nagyon picike a látókörük. Szevasztok! Mindjárt kiszabadítalak titeket. Mi van, ráver a izére a kezibe, a lakatra. Ezek még nem bírtam. Láttad, mit csináltam én meg az a néger? Fogtuk és így, aztán megint, és akkor szét kitörött az a lakat. Megkölni valakit? Hoppá, a Gekdo kapitányát. És kinyírtam. És most elvezetem. Jó, nyugi lassan is kész lesz. Nem sérül sehol. Pedig én szeretek gyorsan beszélni. Te nem mindig tudsz. De, tudok. Nem úgy, mind a VR-osoknál. Micsoda? Pisti. Most nézte az új South Parkot. Tényleg? Nekem nagyon tetszett. Nekem most nincs nekem kedvem nézni olyanokat. Ja. Most az újban nincs olyan. Tényleg A nincs. 10. részben. Olyan van, hogy befosult el. Tényleg. Ja. Akkor majd itt zár ilyen ajtóval itt megnézem. Nem a 9-et, azt nem akarom. Majd van 8. Ja. Nincs a kedvem olyat nézni. Az olyan, mint a multiba játszanánk. Mi hol? Játék. A játékban? Ebben. Értem. Hoppá, nem csak elvinni egy hatalmas hullám, és ha nem nyomom be azt a... Júj, fordulat. Így, és kapaszkodni. Nem fog eltalálni. De ott volt a nagy hullám arrébb. Menj utána. Dehogy megyek én utána. Nem akarok szörfözni. Mész egy hajóval. Na, Egy doboz ott fent. hol? Ott fent a... Ja, az egy doboz valamihoz, nem tudom. Készet küldi, nem? Mindjárt csak odáig jutnom, és akkor vége lesz a videónak. Hoppá, azért még nem... Szippantson be. Nem, De be bírsz szippantani? csak megsebesít. Elég sokat levitt. Hát igen. És nem akarok megint belemenni egy hurrikánba, töltsérbe. Az biztonság. Igen. Igazából hurrikán meg ennek rossz vége lesz. Azt szeretem, amikor énekülnek ezek. Na. Gyorsan indul. Júj! Húzd be az a hurrikán engemet abba a izéjába. Pedig én kanyarodok. Szóval majd megválaszoltam a kérdésedet, hogy tudod, hogy bele bír húzni. És bebírt? Bebír húzni, csak nézzük.
Pont telibe talál. Tudod, emlékszel a cheat módokra, amikor cheat mód? Tudod, amikor benyomtam azt, hogy a Jackdaw se lesz semmi baj, amikor meglövik, meg amíg az izé is. De tényleg van az. Jó, de azt mondom, hogy a biztos, úgyhogy én már nem emlékszek rá. Én emlékszek. Ja. Na nézzük, gyorsan induljunk már oda. És... Ki is világosodik. Ami már elég jó vagyok. Tényleg? 9800. Na, még egy pár méter. Mennyi? 100... Egy pár. Azért nagyon kevés. Már ide is jutottam. Na, még betölti meg minden, és azután elköszönünk. Na, ez volt a Black Flag. Én Telvirmos voltam. Én pedig Filip. Sziasztok!